mert annyiszor kimosták, hogy ennyi össze van. Az nem vagy. Nem vagy? Kicsi. Nem. Kicsi. Ha is tudod, ugye nincs. Kicsi. Sziasztok! Most nem kéne csinálni ezzel magam, hogy idehúzok úgy. Na minden. Ugye, hogy szoktam kártyát. Fiorentines, mert Újpest dobták, vagy hogy? Nem, csak be kellett olvadni, hogy ne Be kellett? Ja, hogy meg... Muszáj volt. Tudom, azért. Mondd. Hosszú. Mi? Hosszú sztori. Sejtem, miért mondod. És kérdeztetek valamit, egy barátomnak kell projekthez, hogy milyen, maga szerint milyen a magyar utánpótlás nemzetközi szinten? Egyre inkább fejlődik, úgyhogy azonnal kisebb a, hogy mondjam, a távolság az elithez képest, úgyhogy alakul. És mivel kéne fejlődni a legtöbbet a magyar focinak? Ez mi? Hát minden szegmensben nyilván lemaradunk az elittől, de ez is tényleg infrastruktúra már szinte adott, úgyhogy nyilván tempóba, dinamikába, mindenbe kell fejlődni, de talán az a szakadék ez egyre kevesebb. Nem, ez mi? Nem, a újságírók is megkapnak. Nem, kell valami fel.